Az 1700-as évek végének egyaránt, egy hétvégi éjszakán, kevéssel éjfél után, midőn helyet foglalt a hold az ég legtetején, felbukkant két fiatal egy tölgyerdő szélén. Mind a kettő 20 éves és románcra éhes, de a fiú mással jár, a lány pedig már férjes. Kénytelenek voltak estleple alatt kiszökni, titkos, tiltott szerelmüket végre kiélni. Pajöltre siettek a mezőmenti földúton. Kisközség elhagyva, egy ház sem a láthatáron. Jobbra ezüst félhomályban pihent a legelő. Balra tücsköttől zengett az erdei levegő. Épp, hogy leterítettek a lágyfűre egy plédet, mikor zörejt hallottak a bokrok között. Lépnek! Maradj csöndbe, Mondta a fiú. nem vesz észre. Biztos csak jőz. Legelni mehet, ki a rétre. A pokrócon térdelve várták, hogy elhaladjon. Suttogva szólt fel a lány. Kezdek félni, de nagyon. Felcsillant két fénypötty. Vajon 2 Szent János bogár? Napfényét hold tükrözte, a holdét pedig szempár. A ragyogó szemű duvat bújt elő a bozótból. Felborzolt a bundáját, majd torka szakadtából. Üvölteni kezdett az álmatlan szörnyeteg. Minden bagoly elröppent, s remegett a rengeteg. Vérfagyasztó vonyítással hívott át a farkas. Magánya okán volt inszomniás a vénordas. Fel sem tűntek volna neki a prédák a pléden, de oly erősen fény lett a sajtkorong az égen, hogy hiába lakultak, hiába hasaltak le. Semmi sem rejtőztethette őket előle. A jelen 8 láb egyszerre kezdett szaladásba. Nagy pánikban versenyeztek vissza a faluba. Jaj. Megbízhatatlannak bizonyult az életre. Rejtett randit akartak. De a hold fénye felfedte. Ugyanezen éjszakán, faluvégi sírkertben aljas férfi dolgozott súlyos bűncselekményen. Kicsi vászonság két lyukján keresztül szemlélte, ahogy az ásója a friss sírgödröt betömte. Ugyanaz az ásó, mellyel áldozatot ejtett, s ezzel átlagos vérből elvetemült hóhér lett. A zsákmaszkos, ásósgyilkos indítéka az volt, hogy a kivégzett a feleségének udvarolt. Bár az összes mai eredménnyel ritka önző, több bokból is büszke volt az újdonsült bűnöző. Megkísérelte elkaparítani a nejem. Én azonban még idejében kiderítettem, hogy házasságunk hűségét kifenyegeti, és jól kigondoltam, hová kellene temetni. Eme sírkertben nem hoznak kereső edeket. Ha mégis rám kérdeznek, bárkit félremezetek. Miután megtaposta a fellazított földet, az ásónyélre támaszkodva pihent egy percet. A vászonzsák lukjain kifelé kukucskálva, felnézett az égre, holdistennek fohászkodva. Mondd meg nékem, te mennyekben tündöklő kőgömb. Jól döntöttem, vagy eluralkodott rajtam gőgömb? Kapott is rá választ,
csak hogy nem Szeléné adta. Hideg futott végig rajta, mikor meghallotta. Hátulról jött a sikítás az erdő felől. Most már nem menekülhet a felelősség elől. Valaki kifigyelhette a sírásást, biztos? Mi egyéb magyarázna ezt a felsírást épp most? A csillagok előterében izzó kerekkő közvetett napfénnyel töltötte meg a temetőt. Így nem csoda, hogy a szörnytet szerzett szemtanút. Meg kell találnia, mielőtt hívhatna zsarut. Jaj, azt hitte megúszza, de Szeléné nem engedte. Keresztfák takarták, ám de holdfénye felfedte. A két fiatal megállt pár szusz eljéig ott, hol az erdőszéli út a faluba kanyarodott. Mutasd sebed! Szólt a lány, fáradtságtól lihegve. Ne most! Felelte a fiú, fájdalomtól nyögve. A farkas talány sikolya már elriasztotta, de a legényt utolérte és megmarcangolta. Tépdelte vádliát, sőt karját, mikor elesett. Míg nem a visítással véget ért egy csúfeset. Vagy mégsem? Előlépett egy zsákhalmaz kihozott, kinek mindkét keze ársónyelet szorongatott. Fenyegető testbeszéde nem maradt abba, azután sem, hogy állarcát magáról lelopta, mikor a srác mellett bugoló nőt felismerte, s erre a leányzó is azonosította. Te? Hát mit csinálsz itt így öltözve, férjem, uram? Azért hoztál ásót, hogy azzal vadász utánam? A jócskán meglepődött férj csak ekkor fogta fel, hogy mekkora nagy mellélövést követett ma el. Nem ő volt az, hanem ez itt. Gondolta, szájtátva. És pont miattuk leszek bitófára akasztva. Nem sejtik, mit tettem, de be fognak jelenteni, ha híre megy, hogy egy helybélyt sehol sem lelni. Rosszra gyanakodtam, ám a jó is meg lett ödvest. Mit tegyek? Öljem meg ezt is, aztán meg a hitvest? Miközben a következő lépését tervezte. A felesége jó okból félt. Férje ezt verte. Ezért csalta. Ezért költöztek külön szobába. Ezért nem tűnt fel, hogy kiosont az éjszakába. Amint döntésre jutott, bosszú vágyát tudatta. Fegyverét feltartotta, s holdfény csillant meg rajta. A gélvesztett legény már lábra sem tudott állni. Nemhogy az idősebb, őrült férjel szembeszállni. Egymásba kapaszkodva várták a támadást. De még azelőtt kaptak egy égből pottyant áldást. Megmozdultak a bokrok. A férj oda pillantott. A világító pupillájú farkas rámorgott. Reszkető lábakkal a húrjön nagyot ordított, mire a fenevad rögtön a torkának ugrott. Özönlött a vér, mikor kiharapta gyégéjét. Így okozta a bestia a házasság végét. A fiatalok elcammogtak a helyszínről, míg az ordas farkas lakmározott a tetemből. Vértócsában tükröződött a nyári holdvilág.
Nem tudta volna titakolni 20 000 faág. Megvilágította az eseménylánc egészét, ezzel garantálva egy új pár közös jövőjét. A karma ezúttal is mindent a helyére tett. A két szerelmes végül egymásé lehetett. Mégiscsak jóra fordult szerelmük története, mert holdfénye felfedte, a holdfénye felfedte.